Sziasztok! Ezúttal túrázni mentünk a közeli hegyekbe. Körülbelül reggel 6 körül indultunk útnak. Nem csak a férjemmel ketten mentünk, mindjárt mutatom a többieket is. Így néz ki a falunk, ahogy az útról visszatekintünk rá, és megmutatom térképen, hogy merre megyünk. A falunkból indul a túra, és Avgarcs, Chilhun és Bojbár településeket terveztük érinteni. A kezdőponttól a végpontig ez körülbelül 10 kilométeres táv. Az első kilométeren a hegyoldalban haladtunk, a vízcsatornát követve. Nagyon szépek voltak a felkelő napfényei. Közben utolértük a családtagjainkat, akik előttünk indultak. Férjem, unokatestvére Rahmat, felesége Rabia és másfél éves kisfiúk Árján társaságában töltöttük ezt a pár napot. Ezen a hídon való átkelés után lepihentünk, és ettünk egy kis reggelit. Utunkat a folyó másik oldalán folytattuk, és itt is megálltunk többször pihenni, enni, inni. Útközben találkoztunk egy nagybátyánkkal, aki Avgarcsban lakik, és onnan jött lefelé. Közben rendületlenül haladtunk felfelé, 2800 méterről indultunk, és Avgarcs 3300 méteren fekszik. Még egy pihenő, és még egy kis reggeli. Itt már aludt Árján apukája hátán. Itt a távolban már láthatjátok a zöld növényzetet, az már Avgarcs. Megérkeztünk Avgarcsba, ahol behívott a nagynénénk a házába. Ahogy errefelé szokás, nagynéni megvendégelt minket teával. Rabia pedig felajánlotta, hogy készít hozzá kenyeret. Nagyon finom lett. Közben láthatjátok, hogy Rabia sót rak a teába, mert mi sóval észtük a teát errefelé. Aztán indultunk tovább Chilhun felé. Nagynéni még szedett nekünk egy kis salátát is a kertjéből. Avgarcs arról híres, hogy a régió legrégebbi települése. Körülbelül 900 éves lehet. A nevezetességeit később a lefelé vezető úton néztük meg. Ezen a szakaszon Árján tudott egy kicsit a saját lábán is sétálni. A ház, amit láttok bal oldalon, az már Chilhun, de át kell kelni ezen a folyón, hogy oda jussunk. Savdar a rövidebb utat választotta, és odalent kelt át a folyón, de nincs ott rajta híd, úgyhogy vizes lett. Mi pedig a folyón feljebb levő hídon keltünk át. A háttérben látjátok Avgarcsot, ahonnan jöttünk. Itt balra pedig Chilhun. Itt az egyik föld a mi családunk és Savdar unokatestvéreié. Ez pedig egy nagyon egyszerű kis házikó, ahol aludni terveztünk. Here you go. Mi Savdarral a házban aludtunk, Rahmaték pedig ebben a szép nagy sátorban. Wow! You got your tent?
Az első dolgunk egyértelműen az volt, hogy teát készítettünk. És aztán persze ebédet is. Tésztát készítettünk, és zöldséges szószt hússal. Este még készítettünk egy teát, és hallgattunk egy kis zenét. A második nap reggelin Rábiával készítettünk reggelit. Szafdar pedig teát főzött. Végül csak Szafdar és én mentünk fel bolybárba, de elkísértek minket egy darabon a srácok. Ez itt már bolybár. Azt kell tudni róla, hogy életvitelszerűen már nem élnek itt emberek, de nyaranta feljönnek bizonyos időszakokra. Valaha termékeny krumpliföldek voltak itt, de körülbelül 10 évvel ezelőtt volt egy hatalmas földcsúszamlás, ami elvitte az utat, és a hátukon már nagyon nehéz lenne levinniük a krumplit. Mindenképpen szerettünk volna szedni vad kakukkfüvet, amiből teát készítünk, és 3700 méter környékén meg is találtuk. Ezen a ponton fordultunk végül meg, kb. 3800 méteres magasságban, mert délután 2-re vissza kellett térnünk ebédre. Ekkor már a nap is kisütött, és megmutatták magukat a hegyek a háttérben. Közben ilyen gyönyörű kilátás fogadott minket. Rábia csinált nekünk nagyon finom ebédet. Végül mi is felállítottuk a sátrunkat a házban, mert nagyon sok volt a bogár. Megreggeliztünk az esőben, és aztán elindultunk lefelé a hegyről. Which way are we going? Oh, okay. Ezúttal mi is a rövidebb, a folyón átvezető utat választottuk.
legszebb kilátást is innen láttuk meg. Most volt időnk megnézni Apgarcs nevezetességeit, ez például egy állítólag 900 éves borókafa. Auntie! Auntie's here! Ez pedig egy szintén sok száz éves mecset. Speaks a lot of English, huh? Elbúcsúztunk nagynénitől és nagybácsitól, és folytattuk az utunkat lefelé. Amikor visszaértünk, még meghívtuk rabjáékat egy teára a házunkba. Kölcsönadtuk nekik a motorunkat. We are coming in half an hour in each. És elbúcsúztunk. Nagyon jó kis túra volt, és közelebb kerültünk egymáshoz, mert nem sokat látjuk egymást, ők Gilgitben laknak. Köszönöm a figyelmet!